Én bízom, és a barátom meg fogja nézni. Az a baj, most nem hívtam fel, de megnézi. És a Borsos Roli csatornára fel is fogja tölteni, hogy milyen brainrottaim vannak, és iratkozzatok fel Borsos Rolinak a csatornájára. De itt van Goramo, ami az enyém, és most azt akarja levideózni. És benne lesz a Roblox karaktere. Roli! Benne vagy a videóban? Sziasztok, srácok!